Futás, futás! Nem mint az állat! Igen, keletibe is jó hátén. Tényleg itt a fölössz, akkor itt a gerincen lehetne menni, nem? Ja. Előre megyünk, hogy itt ebből a kicsit. Igen. Itt kell, hogy nem megy. Hát ez van, persze. Itt jön föl a meleg. A ennyiket az is jó. Igen? Na. Kellene. Még 500-on vagyunk, kiérünk. Irány a kocsma. Így van. Gábor, én nem getszizek, én már kétszer kimentem a tengerpartra. 3 nap alatt vagy 4, nem kell 2 évet várja. Ne bántsad szegény! Ő veszi alapot. Megvan annak a maga baja. Gábor veszi alapot. Na, lábra landolunk, Lali? Ha? Nagyon arra szeretnék. Nagyon. Mintha így jönne, nem? Keletről, balra. De mindjárt kiérünk és akkor megyünk egy kört erre, meg egyet arra. Na, leskelődnek ott lentről. Raffináltak, mint a cirkusz, mi? Persze. Magasság, 155. Tempó 47.
ott lenn, ott szopik, látod? Nehogy is. Ez az, Lale. Meg vagyunk. Ügyes vagy. Ó, mondom, nem estem hátra. Nagyon ügyes vagy. Megint forog a kamera, ilyet nem láthatok, gyerekek. Itt lenn nulla szél, bazd meg. Teljesen. Hát de nem úgy tűnt fönt. Hát nem bajok vagyunk. Jó, hát. Ügyes voltál, Lali. Hát próbálkoztam. Megálltunk egy helyben, mint szög, látod? Igen. Hát de jól húztad le. Lali, hogy tetszett a Hallod? repülés? Jó tetszett, de nem így kéne belebeszéljek. Nem, de ebbe beszélhetsz. Ciao, fiúk! Megint jó volt. Isteni volt! Boldog január 2-át, igaz? Így van, egész évben ilyen legyen nektek is, mint most Minden nekünk. napra repülünk egyet, Mindenkinek. amíg a Lajos itt van. Na csőváz! Cső! Ah.